segítségünk legyen Istentől, aki Atya, Fiú, Szentlélek, teljes szent háromság, egy, örök, igaz Isten. Amen. Az igét olvasom Mózes első könyvének 24. fejezetéből a 9-től 19-ig terjedő verseket. A szolga az ő kezét az ő urának, Ábrahámnak tompora alá tette, és megesküdött néki. Aztán vett 10 tevét az ő urának tevéi közül, mert az urának minden gazdagsága az ő kezében volt. És elindult. Elment tehát Mezopotámiába, a Nákor városába, és megpihent a városon kívül egy útfőnél, este felé, mikor a leányok vizet meríteni járnak. És mondta: Uram, én Uramnak, Ábrahámnak Istene, hozd elém még ma, és légy kegyelmes az én Uram Ábrahám iránt. Íme, én a víz forrása mellett állok, és a város lakóinak leányai kijönnek vizet meríteni. Legyen azért, hogy amely leánynak azt mondom, hajtsd meg a te vedredet, hogy igyam, és az azt mondja, igyál, sőt, a te tevéidet is megitatom, hogy az legyen, akit te szolgádnak, Izsáknak rendeltél, és erről ismerjen meg őt. És mielőtt elvégezte volna a beszédet, íme jött Rebeka, Bétuelnek leánya, aki Milkának, az Ábrahám testvérének, Nákor feleségének fia volt. És vedre a vállán volt, a leányzó pedig felette szép ábrázatú volt, szűz, férfi még nem ismerte őt. És aláment a forrásra, és megtölté a vedret, és feljött. Akkor a szolga elejébe futott, és mondta: kérlek, adj innom egy kevés vizet. Azt pedig mondta: így áll, Uram. És leereszté az ő kezére a vedret, és inni adott. És miután eleget adott innia, mondta: a te tevéidnek is merítek, míg eleget nem isznak. Amen. Izsáknak megszületik a fia, szép lassan fel is nő, bár nősülő félbe van, de Sára halála megakadályozza a korábbi nősülést. Miután Ábrahám eltemette a feleségét, Izsák az édesanyját, akkor Ábrahám úgy gondolja, hogy ideje leányt szerezni. Ő maga már öreg, megviselt, valószínű kicsit bele is betegszik felesége elvesztésébe, és behívatja a szolgáját, hogy elküldje őt vissza Mezopotámiába, ahonnan ő is származik, hogy feleséget hozzon Izsáknak. A történet arról szól, a szolga elmegy, és aztán kiszemeli a leányt, és az Úr adja Izsáknak a feleségét. Nézzük meg, hogy mi az, amiről ebben az ígében az örökkévaló a szíveinket ma keresi. Az első kérdés, hogy Ábrahám miért nem maga megy el, hogyha leányt akar a fiának, vagy miért nem a fiát küldi, hogy ő szerezze be az arát. Egyfelől Ábrahám az írás szerint már megöregedett, megméhedett, bár később azért még meg fog nősülni és gyermekei születnek, de itt pont ezen a ponton fizikailag nem érzi úgy, hogy neki menni kéne. A fiát semmiképpen nem engedni el a maga közeléből, amikor a szolga megkérdezi, hogy ha esetleg a lány nem jön el, akkor a legényt vigyük-e oda, azt mondja, semmiképp nem, mert ezt a földet akarja Isten nekem utódainak adni, és így Izsáknak is, tehát neki erről a földről nem szabad elmennie. Fontos tehát, hogy Ábrahám egy olyan embert küld, aki az ő nevében jár el, és aki majd elhozza a kívánt, a várt mennyasszonyt,
hogy Izsáknak felesége legyen. Arról hallunk ebben a történetben, a felolvasott igékben, hogy a szolgát megesketi Ábrahám, mielőtt útnak indul, hogy azt, amit reál azt végrehajtja, bármi áron. Két kérdés is felmerül, nem tudjuk pontosan, hogy ki ez a szolga. Itt a Szentírás nem említi a nevét, nem mondja meg. A másik pedig az esküvel kapcsolatban van benne valami archaikus, régies dolog, hogy a tompora alá kell a kezét tegye, miközben esküszik. Még egy helyen találkozunk ezzel a történettel a Szentírásban, és ott sem elég világos, hogy mit jelent. Először is a szolga kérdését járjuk körül. A Szentírást kutatók nagy része úgy gondolja, hogy Eleázárról van szó ebben az igében, amikor a szolgát említi a Szentíró, akire korábban úgy hivatkozik Ábrahám, mielőtt még meg nem születik az örökös, hogy ez az Eleázár a Damaszkusz beli fog majd örökölni az ő halála után. Nem tudjuk, hogy tényleg ő az, ami ebből az igéből itt kiderül, hogy olyan tisztartóféle, és Ábrahámnak minden vagyona fölött ő rendelkezik. Ő az, aki igazgatja a csordákat, a nyájakat, ő az, aki kiadja a bért a pásztoroknak, ő az, aki Ábrahám helyett úgymond intézkedik, mint kisfőnök ebben az Ábrahám által vezetett törzsben. Szolga, tehát nem vérszerinti rokon, és nem barát, de látszik a kettő kapcsolatából az, hogy ez nem valami sima főnök beosztott viszony, hiszen ha mindenit rámerünk bízni, akkor sokkal többről van itt szó, mint egy egyszerű beosztottról, és az, hogy nem csak a juhok vagy a kecskék ellését tartja számon, hanem még a fiának való feleséget is rámeri bízni, hogy kiválassza, ez mindenképp arra utal, hogy nagyon belsőséges a kapcsolat, a viszony közöttük. Pál apostol, amikor a kereszténységről beszél, az urakról és a szolgákról azt mondja, hogy aki Krisztusban van, annak nem számít az úr meg a szolga. A szolgának meg az úrnak megszűnik a kapcsolat, hogyha Krisztusban vannak. Ha valaki Istenben van, akkor igazából nincs alá és fölé rendelés. Még ha jogilag van is, Ábrahám meg ez a szolga, nevezzük Eleázárnak barátok, és az ő öreg barátjára bízza rá, aki azért nem annyira öreg, mint ő, aki azért még képes elmenni és képes elhozni a kívánt feleséget Izsáknak. Az eskü kérdése furcsa, érdekes, még egy helyen találkozunk a Szentírásban vele, amikor majd Izsáknak a fia Izrael megesketi az ő fiát, Józsefet Egyiptomba, hogy miután meghal, holttestét vissza fogják szállítani, el fogják vinni majd az ő szülőföldjére, és nem hagyja Egyiptomba eltemetni őt. Valami olyan fajta dolog, hogy az ember fekszik, és benyúlnak a hátainkába a feneke alá, és úgy fogadják meg, úgy tesznek esküt arra nézve, hogy mindent elkövetnek annak érdekében, hogy a személynek a kérése, kívánsága az megvalósuljon. Eleázár tehát elindul, hogy asszonyt hozzon, és ne Kánaánból tegye. Nem tudjuk, hogy miért van ilyen nagy ellenszem Ábrahámban a helyi lányokkal kapcsolatban, de tudjuk, hogy igazából ő elzárkózik közülük, nem akar úgy élni, hogy összekeveredne ezekkel a népekkel. Ellentétben Lóttal, aki Sodomában megtelepszik, aki a lányait hozzáadja Sodoma fiaihoz, ő úgy gondolja, hogy neki különállónak kell maradni, hogy kultúrájában, vallásosságában nem szabad összekeveredni, összeelegyedni ezzel a néppel. Valószínűleg azért is, mert tudja, hogy ennek a népnek majd előbb-utóbb el kell innen pusztulnia. Kánaánban az Emoreusok, vagy a Perizeusok, vagy a Kiveusok mind-mind kihalnak majd. Ezért úgy dönt, hogy Mezopotámiából, a saját szülőhelyéről keres majd a fiának feleségét. Hogy mennyire nem szeretne összekeveredni az itteni népekkel, abból is látszik, hogy korábban, amikor a feleségét temeti,
akkor nem szeretne olyan temetkezési helyet használni, ahová korábban ezek már temetkeztek, úgyhogy a Makpela barlangját veszi meg a mellette levő területekkel, ahova feleségének vagy saját magának a sírhelyet készíti el. A lényeg, hogy Eleazár visszamegy és kész a leányt, a feleségnek valót megkeresni. Azt hagyjuk, hogy 10 tevét vesz maga mellé, és elindul, hogy megkeresse a leányt. A 10 tevét nem francból viszi magával, valószínűleg ezekre pakolja fel a málhát, amit a lány helyett jegy ajándékként akar adni, és ezeket akarja majd elhozni a leányt, vagy az ő hozományát, hogyha van neki ilyen. 10 tevével indul tehát el, és elérkezik Nákor városába. Ugye Nákornak hívták Ábrahám atyát, és az Ábrahám egyik fivérét is. Nákor városába megy el, és itt élnek rokonok. A korabeli városok nem mind voltak nagyok, általában egy várfallal körülvett település, akár falu nagyságú is városrangot kaphatott. A lényeg az, hogy odajön a városon kívül, a városfalakon kívül, és egy kútnál megáll a tevéivel, és megbeszél az örökkévaló Istennel, hogy mi módon választaná ki a leánykát, aki majd Izsáknak jó lesz. És azt mondja, hogy legyen úgy, hogy aki majd a lányok közül jön, és én megkérem, hogy adjon nekem vizet inni és ad, sőt, ő azt válaszolja, hogy a tevémet is megitatja, akkor ő legyen az, aki te kiszemelsz, örökkévaló Isten. És mielőtt ezt az imádságot elmondaná, vagy a gondolatában ez végigfutna, azelőtt meg is érkezik a leány, és mivel a leány szép, és mivel a leány ügyes, ezért Eleazár meg is szólítja, amikor a kúttól feljön, a forrástól feljön, és azt mondja, hogy nekem kérlek egy nyelet vizet, megszomjazta. A leány szívesen ad, és miközben iszik, azt mondja, hogy sőt a tevéidnek is húzok a vállúba vizet. Innen tudja aztán Eleazár, hogy Isten küldötte a leányt, és ő lesz az, aki majd Izsáknak feleségre fog válni, akit haza fog vinni. Különböző kérdések vetődnek fel az igével kapcsolatban, hogy bele kell egy atyának szólni a fia házasságába. Vagy hogy lehet-e az alapján párt választani, hogy kigondolok valamit és elmondom az Istennek, hogy aki most az ajtón belép, azt akarom feleségül venni. Egyszer találkoztam egy párral, nem voltak már fiatalok, amikor egymással találtak, református háttérből indultak el, de amikor én beszélgettem velük, már inkább ilyen szabad keresztényekben mozogtak, és ők mesélték el azt, hogy egy bizonyos napon mind a ketten külön-külön imádkoztak azért, hogy Isten adjon nekik párt, adjon nekik egy társat, mert úgy érezték, hogy benne vannak már a korban, az időben, és szerettek volna egy férjet, egy feleséget, és külön-külön a saját hajlékukban imádkoztak érte, és aznap találkoztak össze mind a ketten, és hogy nem szóba került a hitük, az örökkévalózó viszonyuk, és elmondták azt is, hogy mind a ketten imádkoztak a párért, és aztán úgy döntöttek, hogy ők egymás mellett maradnak. Biztos vagyok benne, hogy az örökkévalónak van ilyen hatalma, hogy így hozzon össze embereket, mint ahogy Rebekát is kirendelte Izsáknak látatlanba, hiszen se Izsák nem látta a leányt korábban, és a leány is igent mond az Eleazár kérésére, majd mielőtt tudná, hogy milyen is lesz a vőlegény, akihez feleségül kell menni, és idegenbe kell menni, mert el sem jön, hogy megkérje az apjától a leány kezét. Nagyon sokféle szokás van a világban, hogy hogyan házasítnak ki valakit, hogyan mennek férjhez, hogy hogyan kötik meg a szertartást, hogy kisebb vagy nagyobb népesség előtt akarják megszentesíteni az esküjüket. A lényeg az, hogy akkor van rajta, akkor lehet rajta áldás, ha nem csak emberi szándék, nem csak emberi akarat, hanem maga az örökkévaló is ott van a történetben. Maga az örökkévaló is áldást ad majd reá. Ugye a történet elmeséli azt,
hogy nem mellesleg Rebeka szép volt. Valószínű nem bármelyik leánynak mondta volna azt Eleza, hogy légy szíves, adj innom, hanem azért kiszemelte magának. Bár nem sok ideje maradt az írás szerint, ez az imádságot el sem mondja még, amikor Rebeka már megjelenik és lemegy a forráshoz vízért. Kérdés az, hogy a mai ember hogyan keressen magának párt, hogyan válasszon magának párt, hogy a fiatal kikérje a szülei véleményét, hogy működnek-e még a Szentírásból átvett történetek, vagy a mi őseinktől eltanult szokások, vagy hagyni kell őket, és teljesen más irányba kell haladni. Szól az ige, és ami nagyon szép, amit ez a néhány sor nagyon szépen kiábrázol az, hogy az örökkévaló Isten meghallgatja az imádságot. Nem csak elvárásról vannak az emberrel szemben, hogy hogyan vigye az életét, hogyan élje a mindennapjait, hanem az is látszik benne, hogy aki ráhivatkozik, aki tőle kér segítséget, az mind kap. Aki képes, hogy odaáll elé és elmondja azt, hogy Uram, légy szíves, rendeld ki, add meg, még ma, ugye mondja Eleazár, az Úr nem késlekedik a válaszadással. Ő az, aki megtervezi a mi életünket, és ha mi az alapján akarunk majd élni, amit ő nekünk tervekként szőtt, akkor mindenképp egy pozitív úton tudunk majd tovább haladni. Amikor a leány megjön és inni ad az úton levőnek, a vándornak, akkor az is kiderül róla, hogy nem csak egy italvizet képes odaadni, hanem a 10 tevének is, ha kell, akkor kimeri a forrásból, a kútból a vizet, és vájukba önti, hogy azok is jól lakhassanak. Nem csak a szépségét, és nem csak a kedvességét választja ki, úgymond Eleazár a leánynak, hanem a munkabírását is, hogy mire képes. Ugye az akkori leányok nem kimondottan a műkörmöshöz, meg a kozmetikushoz jártak, hanem ha kellett, akkor kimentek a városfalon kívül kútra, vízért, és ilyen 10-20 literes vedreket vittek a vállukon, a fejükön, nem volt kicsi dolog. Kimerni 10 tevének való vizet sem kicsi dolog. A neten utána olvastam, hogy egy szóljas teve akár 70 vagy 100 liter vizet is képes meginni, hogyha teljesen ki van száradva, ami azt jelenti, hogy szinte 1000 liter vizet kellett a leánynak felmernie a forrásból, a kútból, hogy a tevéknek mind inni adjon. Fontos tehát, hogy nem az a szépség számít, bár nem jelentéktelen, hanem a kedvesség és a munkabírás is. Hisz az írás szerint a másik fele, az a segítő társam kell, hogy legyen. Adja az örökkévaló, hogy mindenki megtalálja az övét, és akinek van, megbecsülje az övét, és mindannyian az örökkévaló Úr kezéből kérjük el azt, amire még szükségünk van. Amen. Kegyelmes Isten örökkévaló Atyánk, hálatett szívvel köszönjük meg, hogy Te szólsz hozzánk, hogy az igéd a szíveinket keresi. Köszönjük, hogy nem mindenben kell nekünk a régi szövegeket követni, hanem a Te szándékodat kell keresni folyton. Köszönjük azt, örökkévaló Isten, hogy a szokások már változnak, de Te magad nem változol. Az eskü az ma is él, és nem csak az adott szó, mint olyan, hanem a házasság kötési eskü is. Add, hogy minden ilyen kapcsolat Te nálad köttessen, tőled nyerjen áldást, és Te légy az, aki odaállsz a mieink mellé, hogy boldog családok tudjanak létrejönni és gyermeket tudjanak nevelni. Lásd meg örökkévaló azokat, akik idénre tervezték az esküvőjüket, lakodalmakat, és a vírus helyzet miatt éppen el kellett halasszák, el kellett napolják, hogy csak nagyon szűk családi körben tudták megülni azt. Add, hogy ne legyen az árnyék az életükön, hanem Te mutasd meg, hogy az áldásaid nem maradnak el.
Tehát, hogy minél hamarabb helyre álljon a normalitás, és minél hamarabb tudjunk olyan világot élni, amely egy neked kedves világ, amely egy számodra növekedést mutató világ, és benne meglátszik nem csak a te áldást, hanem a mi hit életünk is. Kérünk örökkévaló Úr, hogy merjünk rád hagyatkozni. Rád hagyatkozni a munkánkban, az életünk kisebb-nagyobb dolgaiban, és a párválasztásban is. Merjünk te eléd vinni a kérdéseinket, a kétségeinket, a kételjeinket, és tőled kérjük el mindenre a választ. Jöjj és lásd meg szeretteinket, lásd meg családunk tagjait, te lásd meg férjeket, feleségeket, gyermeket, unokát, szülőt, nagyszülőt, te lásd meg testvért, rokont, barátot, jó ismerőst. És te add, hogy mindannyian téged szolgáljunk, neked akarjuk szentelni az életünket már most. Add, hogy úgy rendelkezzünk be, hogy az fedje mindazt, amit te elvársz tőlünk, amit kívánsz tőlünk, és láttasd meg rajtunk keresztül, és bennünk, a mi életünkben a te kedvességedet. Jöjj és te adj olyan szolgákat, barátokat, munkatársakat, akikre rá lehet bízni, akár bensőséges dolgokat is, akár titkokat is, akár családi problémákat is, hogy segítségünkre lehessen. Te add, hogy a te igéd, a te lelked szabja meg az emberek gondolkodását, életét, itt is a világon mindenhol. Kérjük, hogy te légy gyógyulni vágyókkal, te légy járvákkal, özvegyekkel, te légy halálba indulókkal, te légy szülni készülőkkel, az egész embervilágot te lásd meg. Földön futókat, hajlék és munkanélkülieket. Te add, hogy senki ne szűkölködjék a mindennapi kenyér nélkül, és te add, hogy mindenkinek a feje fölött fedél lehessen. Tőled kérjük el az erőt és az egészséget a munkához, és tőled kérjük el a munkánk után az áldást. Kérjük Krisztusért, hallgass meg imádságunkat. Amen. Ti azért így imádkozzatok. Mi atyánk, ki vagy a mennyekben, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, mint a mennyben, úgy a földön is. A mi mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg a vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk azoknak, akik ellenünk vétkeztek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg minket a gonosztól, mert tiéd az ország, és a hatalom, és a dicsőség mind örökké. Amen. Ami Urunknak, Krisztusnak kegyelme legyen és maradjon mindannyiótokkal. Amen.